Sziasztok! A mai bibliaóra online lesz, és kezdjük el imádsággal. Istenem, köszönöm, hogy neked ma is van szavad hozzánk. Köszönjük, hogy hallhatunk rólad. Kérlek, hogy adj nekünk nyitott füleket és értő szíveket, hogy minél több mindent megérthessünk a te igédből, amit ma szeretnél átadni nekünk. Ámen. Mielőtt elkezdeném az alkalmat, szeretném, hogy átismételjük az éves vezérigénket. Ez úgy hangzik, hogy amit tehát szeretnétek, hogy az emberek veletek cselekedjenek, ti is ugyanazt cselekedjétek velük. Máté 7.12. A mai Biblia órára egy Zsoltárt hoztam nektek, ez pedig a 23. Zsoltár, ami Dávid Zsoltára, és így szól. Dávid Zsoltára. Az Úr az én pásztorom, nem szűkölködöm. Füves legelőkön nyugtat engem, és csendes vizekhez terelget engem. Lelkemet megvidámítja, az igazság ösvényein vezet engem az ő nevéért. Még ha a halál árnyékának völgyében járok is, nem félek a gonosztól, mert te velem vagy, a te vessződ és botod azok vigasztalnak engem. Asztalt terítesz nékem az én ellenségeim előtt, elárasztod fejem olajjal, csordultig van poharam. Bizonyára jóságot és kegyelmet követnek engem életem minden napján, és az Úr házában lakozom hosszú ideig. Ebben a Zsoltárban igazából Dávidnak a megtapasztalásait olvashatjuk, aki király volt az Ószövetségben, már nagyon régen, több ezer évvel ezelőtt élt, és ő Istennel élte az életét, és most arról olvashatunk, hogy egy ilyen ember, aki Isten szerint életet élt, milyen megtapasztalásai voltak az Istennel való kapcsolata során. És amit először is nagyon fontos megemlíteni, hogy Dávid Istent egy pásztorként, az ő pásztoraként mutatja be, vagy említi meg, és a pásztor legfontosabb feladata, hogy a juhokról gondoskodjon. És Dávid ilyennek látja Istent, mint egy nagyon gondoskodó Isten, és a Zsoltárban azt is kifejti, hogy milyen szempontok szerint, vagy milyen, az élet milyen területén gondoskodik róla Isten. A második versben így olvassuk. Füves legelőkön nyugtat engem, és csendes vizekhez terelget engem. Ez azt mutatja, hogy mint az étel, mint az ital, tehát a fizikai szükségleteit betölti Isten, van mit ennie, van mit innia, van hol laknia, van miben ruházkodnia, ezeket a szükségleteit mind-mind megadja neki Isten. Aztán úgy folytatódik a Zsoltár, hogy lelkemet megvidámítja, az igazság ösvényein vezet engem az ő nevéért. Ez pedig arra utal, hogy a alapvető szükségleteinken felül még a lelki szükségleteinket, de hát öröm, vidámság, ezeket is megadja Isten, valamint az igazság ösvényein vezet. Ez pedig arra utal, hogy az életben sokszor vannak olyan helyzetek, ahol választhatjuk az Isten szerinti utat is, illetve választhatjuk a világ szerintit is, és Dávid arra utal, hogy mindig van lehetőség a becsületes úton járni, azon az úton járni, ami Isten szerint való, amin áldás van, és nem kell úgy élni az életét, hogy tele lelkiismeret furdalással, hanem mindig van lehetősége a jó úton, az igazság útján járni. Aztán úgy folytatódik, hogy még ha a halál árnyékának völgyében járok is, nem félek a gonosztól, mert te velem vagy. A halál árnyékának völgye, ez egy jelképes beszéd, és arra utal, hogy az életünk legnehezebb, legveszélyesebb helyzeteiben is, amikor akár közvetlen életveszélyben vagyunk, ezekben sem fél Dávid, mert megtapasztalta azt, hogy Isten ezekben is vele van. És Dávidnak, tudjuk azt a Bibliából, voltak olyan helyzetek, amikor közvetlen életveszélyben volt, amikor meg akarták őt ölni, és ő valóban átment ilyen helyzeteken, és azt mondja ezek után, hogy nem kell ezekben sem félnie, mert Isten még ezekben is vele volt. És igazából azt a jó hírt szeretném még elmondani, hogy
Isten nem változik, Isten ma is ugyanaz Isten, mint Dávid idejében, Dávid életében, és hogyha mi most 2025-ben átadjuk az életünket Istennek, és, és úgy éljük az életünket, hogy az neki kedves, akkor ezeket az áldásokat mi is megtapasztalhatjuk a saját életünkben. És azt kívánom mindenkinek, hogy ezeket minél bőségesebben, minél gazdagabban megtapasztalhassa. Szeretném lezárni egy imádsággal. Istenem, nagyon köszönöm neked Dávid életét, köszönöm a 23. Zsoltárt, hálásak vagyunk, Uram, azért, hogy fennmaradhattak ezek a történetek, és megtapasztalhatjuk ezek, vagy megérthetjük, hogy te már akkor is, az akkor élő emberek életében is milyen hatalmas áldásokat vittél véghez. Köszönjük ennek a bátorítását, köszönjük, hogy ez velünk is ugyanígy lehet. Kérlek, hogy hadd élhessük át a te minél gazdagabb áldásaidat, gondviselésedet az életünkben. Amen.